Monkey-ba megyünk, sziasztok! Egerből, Broadway Monkey-ba. Kis Opel már hozza az alaphangulatot. Na, diátadóra megyünk. Milyen diátadó lesz? Hát veszünk, ami nekünk jár, meg esszük, ami nekünk jár. Bulikázunk egyet. Tombolánál hozzuk a fődíjat. És ennyi. Majd Egerből jelentkezünk még. Csók puszi! És melyikből szól a zene? A Boomer Bassotból vagy a Fordból? Opel, nem? Bár nem. A fejedbe szól csak. Nem fogsz beleszűrcselni? Aha, Melíros, nézd! Jaj, de jó! Beszalad! Jó volt az út? Jó, jó. Majd mosoly. Három, kettő? Jó. Nincs verseny, ilyen motorral, de például a 954-es Jól néz ki? és a 954-es Honda, ugye a Ez csak ez a tiéd. és már itt is van. De mondtam a gyereknek, hogy mondom, rám írtál, tudom az elérkezésünknek, muszáj vagy csak össze. Így van, megveszem. Hallod, olyan bütykös gumi, olyan bütykös gumi van. Lehetőségek van. Az nem olyan teljesen. Most ez lesz ennyiből ennyi. Ennyi fog változni. Körülbelül 2-3 sor fog melegülni, a moték kategóriától szólsz a Babutúr, vagyis nem az, hogy babutúr, a két turbón, vagy azon, hogy kettősben van annyira nagy plusz van, hogy Buli. Aha. Ja, most végre bocsánat. Nagyon örültünk ennek a kis videónak, remélhetőleg hallottam a sikoltozásokat, hallottam az örömöket, hallottam a tapsokat, és most látlak is benneteket végre. Isten hozott benneteket, Isten hozta a szponzorainkat, a csapattagokat, Isten hozta a versenyzőket, és mindenkit, aki eltévedt ma erre a 2025-ös évi díjátadóra. Óriási ünneplésre készülünk, illetve már abban is vagyunk, bizonyára észrevetitek itt a fellépőkből, meg minden másból. És én azt gondolom, hogy én kellőképpen elérzékenyültem itt a film kapcsán, nem azért, mert itt ordibálok össze-vissza, hanem mert 28 év, kedves barátaim, 28 éve vagyunk itt, nem itt, de Kumadaras, illetve Sirokban évről évre, és elhozunk durván egy olyan 20 000 embernek egy olyan élményt, amely azt gondolom, hogy egyedülálló. Ezért ti vagytok a felelősök, és ti vagytok azok a 21. századi gladiátorok, akik
tényleg, de tényleg oda pakoljátok azt a teljesítményt, ami kell, és amire a közönség azt gondolom, hogy kellőképpen be tud izgulni. És Kovács Zoltán az első helyzet, nem baj. SB3-ra viszont itt vannak. Harmadik helyzet, Harsányi Márk Zsolt. Talán, nem? Második helyzet, Jusel Vakter. Jusel Vakter, nem? És a első helyzet, Balog Ádám. Valami, igen, itt van a Balog Ádám. Gerádi, légy szíves, SB3-ban gratulálunk. Diesel FPD, Diesel AVD, RVD, SP8, így megyünk tovább. Bravo, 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 gratulálunk, Dieselre megyünk tovább, hölgyeim és uraim, FPD, fronthajtás, harmadik helyzet, Lipai Vivien, nálam nincs be, mi az? Nem is tudom, mit csinálva. Második Magyar Boldizsár, és Ifja Péter Zsolt az első, megyünk tovább, Diesel AVD, Szilágyi Tamás az első, SP8-ra viszont, ugye? Nincs? Jó, menjél arra vagy és a ajándékot vedd át. Oké, SP8-as kategória, kedves barátaim, nekem 2 pipa van téve, és itt újabb fehér borítékok jelennek majd meg. Hoppá, gyere csak! Jó étvágyat! Köszi, jó étvágyat! Jó étvágyat! Szia! Jó a buli. Hát a rendezvény hozza a hatást, a kunmadár hatást, minden a... 93 valakinek. Megint? Nem mondom. Szóval... Rázd meg, jól rázd meg. Szalmási Tomi, nem mondom. De várjál, egy emberre csak egy lehet. Ja, küldöd. Oké. Következő legyen egy... mit szólnátok hozzá? Ugye a Siroki rendezvényt azt 3 éve vettük át. Csináltunk nagyon-nagyon profi... Nagyon jó, legyen a drága szíveden. 3-szög, 26. Nem mondom! Isten bizony, aki nyelvi szerette, jöjjön ide és húzzon nyugodtan, jó? Tessék, nem pohár. Az igen, gyerekek, sirok. Na, Zsolti. Jó. Telefon 70-es. Telefon 70. Messze voltunk. Egy motul ajándékcsomag, egy olyan 8000 forintért tudok hozzá. Na, 321 pedig nagyon előszám. Nézd, azt te vagy, azt hogy én vagyok. Na, most telefonus. 3-szöget mondtál, jó? Jó, ha már ezt mondtam, akkor tessék. Hülyeséget beszélek. Csak ad ide. Bocsánat. Jó, repohár. Drágaságaim. Jó, telefon, 79. 2 darab, repohár. Bravo. Egyik felfutó 100 méter magas, egyet kell megmászni, profilkel, iszapgyorsulás, ez szuperendő pályán gyerekek, nagyon brutális másírok. Gratulálunk. Következő nyertesünk 3x28-as. 3x28. Egy műanyagotó ajándékcsomag. Meg is van. Oké, következő Bikers, nem, bocsánat, Kiel, takarító cuccok. Jó, nagyon jó. 10 000 forint, telefon 40-es. Telefon 40, megvan? Megvan, nagyon jó. Nagyon örülünk, hogy együtt lehetünk veletek. Nagyon köszönjük, én azt gondolom, hogy tényleg nagyon nagy. Én előszerettem most, mert tavaly nem volt időnk kajálni, nagyon finom volt a kajál, de a legfontosabb, hogy nagyon sok mosolygó embert láttam. Nagyon köszönjük, itt voltatok velünk is, nagyon rendeket, nagyon boldog új évet mindenkinek. Kupadár mindenkit hazavált, sírok, nekik érzed, hogy ezt nem felejtétek el, sziasztok, Isten áldjon benneteket. Vigyázzatok hazafelé nagyon! Megyünk mi is most már hazafelé.
meg volt a díjátadó. Nem tudtam sokat beszélni ebben a videóban, mert idő se volt rá, meg nagy volt a hangzavar. Meg vagyok. Jó volt a tombola is. A kaja az nagyon jó volt. Az fincsi volt. Jó volt az egész, jól éreztem magam. Egyelőre ennyi. Találkozunk.